Sziasztok, Nikolett vagyok, és üdvözöllek titeket a csatornámon. A mai videóban egy német jöhezkutyust fogok majd megrajzolni, be fogom mutatni ugye a vázlatrajzot, hogyan tudjátok ti is velem együtt megrajzolni, mondhatni élethűen, arányosan, ne mutatom a segédvonalakat, illetve azt is, hogyha esetleg segédvonal nélkül szeretnétek megrajzolni, lesz egy szemből és egy oldalnézetes rajz is, illetve egy egész alakos. És természetesen a megszokott módon a videó végén lesz egy színezős rész is, amikor ki fogom színezni ezt a kutyust. Ugye színes ceruza használattal a bundarajzot már mutattam egy másik videóban, úgyhogy ezt annyira most részlet az már nem fogom. Ez arra az egyébként egy A5-ös megfelelő méretű, mondhatni rajz, de egyébként egy nagyobb papíron rajzoltam, csak ugye egy kisebb méretben, mert több rajzot szeretnék majd még mellé odarakni, de ez most mellékes. A lényeg, hogy igyekeztem azért mondhatni, élethűen megrajzolni, még ha kisméretű is a rajz. Na de elég a szóból, kezdjünk a vázlattal, gyakoroljatok velem! Szóval akkor kezdjük egy nagyon egyszerű kutyus rajzzal, ugye a német juhász rajzzal, szemből nézetben, talán tényleg ez a legegyszerűbb nézet, amit meg tudok nektek mutatni, meg tudunk rajzolni, úgyhogy kezdjük is ezzel. Én, ugye mint látjátok, én rotringot használok a vázlathoz, szóval semmi extra, tényleg azt javaslom a vázlatrajzokhoz, hogy 2B-nél mélyebb, sötétebb árnyalatú ceruzát már ne használjunk, mert ugye elkenődik, és nem lehet vele olyan jól vázlatokat készíteni, úgyhogy csak ennyi tippet szerettem volna még a kezdéshez hozzáfűzni, úgyhogy tényleg kezdjünk is bele, és mutatom is a segédvonalakat. Először is ugye szembenézetben vagyunk, és minthogyha egy trapéz mintát akarnánk megrajzolni, rajzoljuk is meg. Igazából nem kell szimmetrikusnak lenni teljesen, sőt, itt ez teljesen mindegy, tehát nem kell nagyon ezekre a lépésekre annyira odafigyelni, hogy komolyan vegyük, tehát nem mértani alakzatokat kell úgy megrajzolni, hogy tudjátok, vonalzóval teljesen precízen kimérve, csak nagyjából így tudom nektek átadni, hogy most milyen mintára is gondolok, hogy nagyjából hogy is néz ki ez a rajz, ez a segédvonal. Úgyhogy én ezzel a mintával kezdem először is. És itt igazából innen ki is tudunk indulni, ugyanis ez a rész lesz itt a kutyusnak a fejének a, hát a teteje. Ezt itt le is tudod sarkítani egy picit, éreztetni, hogy ez nem egy ennyire szabályos dolog, nem egy mértani alakzatról van szó, hanem tényleg egy fejrajzról, úgyhogy ezt itt le lehet nyugodtan kerekíteni. És akkor jöhet a fülrajz. Szerintem egyszerűbb azzal kezdeni, a két fűrajzal, hogy utána tudjunk tovább menni az lentebbi, a lentebbi részekhez. Úgyhogy kezdjünk is bele. A fűrajzot kb. Itt belül fogom elkezdeni, tehát nem itt a szélénél, hanem itt a belsejében. És olyan, mintha egy ilyen háromszöget rajzolnék, de úgy fog kinézni a minta, itt mutatom most közelebbről, hogy eddig ugye olyan, mintha egy háromszög lenne, aminek a csúcsa le van kerekítve, de ez egy kicsit tovább ezt gondolva, kap majd egy ilyen homorú, itt meg egy domború vonalat, de kicsit így enyhén, itt lehet, hogy itt megint majd egy ilyen homorú vonalat, megint egy domborút, és itt fog majd belekapaszkodni, itt majd a további vonalazásba, amit majd utána rajzolunk meg, csak ezt most így nagyba megrajzoltam, hogy lássátok, de szerintem itt is azért nagyon jól fog majd látszódni, úgyhogy rajzolom is. Nagyjább az a homorú vonal, amit ugye itt megrajzoltam, és itt is meg fogok rajzolni, ez még jóval ugye ennek a fejnek a tetejének a mintája felett kezdődjön el, és utána egyből jöhet is ez a, hát ez a kicsiki kidudorodás, utána megint jöhet egy ilyen homorú vonal, és a domború. És ez így belekapaszkodik majd, de még mielőtt nincs meg az alsó vonal, akkor így csak így hagyjuk szabadon. És ezt egyébként nyugodtan még lehet utólag is alakítgatni. Én is így teszem. Nem kell egyébként annyira érzékeltetni, nem kell olyan nagy humorú meg domború vonalakat rajzolni, tehát olyan nagy látványosságot nem kell neki adni, csak így tényleg így finoman, épp hogy csak lehessen ezt érzékelni. De lehessen érzékelni, az legyen a lényege, mert nem egy ilyen egyenes vonalról van szó. És akkor itt meg tudjuk rajzolni a fülnek ezt az élét. Szóval ugyanazt a vonalat rajzolom meg.
pár ilyen kis félreálló kis szőrszálat meg lehet rajzolni. Mivel ezt a rajzot én nem fogom kiszínezni, ez tényleg csak egy vázlatrajz lesz, itt nyugodtan merek plusz vonalakat berajzolni, ami a színezést nem rontja el. Itt is lehet egyébként ilyen kis félreeső szálakat rajzolni, és akkor jöjjön a következő fül, igazából ugyanaz, mint a másik oldal, csak hát nyilván a tükörképével kell megrajzolni, és hát figyelni kell arra, hogy nagyjából azért egy magasságban legyen az előző rajzol. Tehát ilyen arányokra azért figyeljünk, de ha nektek úgy egyszer úgy megrajzoltok itt egy vonalat, aztán majd kiradírozzátok, teljesen az is rendben van, nyugodtan meg lehet csinálni, a lényeg a gyakorlás, tudjátok. Megrajzolom ugyanúgy a kis szegét, és élét úgy értem. Jó, kiálló ilyen random kis szőrszálakat is. És egyébként itt ez a minta már elég kezd furán kijönni, már nem kell ide, úgy értem. Nyugodtan kiradírozhatjuk, ezt még itt halványon azért még hagyjuk meg, majd mindjárt mondom miért. Nem annyira nagy indoka van, sőt nem is olyan nagy kötelezettsége van ennek a vonalnak, inkább csak azért legyen ott, hogy a szemrajznál kicsit tudjuk az arányokat tartani, követni, de akinek ez nem okoz gondot, akkor nyugodtan ezt itt is úgy kiradírozhatja. Szóval itt meg vagyunk. Itt is egy-két ilyen kósza, kis random szőrszálakat meg lehet rajzolni. Itt oldalt is, ugye ennek a vonalnak a mentén, így. Csak így mutatom. Jobban kiálló, esetleg kicsit beljebb. Csak így, tényleg nagyjából. És kezdjük is akkor szerintem a szemrajzon. Illetve nyugodtan lehet halványon egy függőleges vonalat rajzolni. Ugye ez egy szimmetria vonal, ami szintén segít ugye az arányokban, az arányos rajzolásban. Ez sem kötelező berajzolni, csak akkor, hogyha ez még annyira nem megy, például, hogy két szempárt arányosan rajzolj meg a egyik a másikához képest, úgyhogy kb. Ennyi a haszna. És itt, meg itt, nagyjából a felező vonaltól, egyforma távolságra, így húzom be a vonalakat, nem annyira bent, csak egy picikét, rajzoljunk egy ilyen félkör ívet mindkét oldalon, nagyjából így, és ennek az ívnek a folytatása, meg legyen egy ilyen kilógó szőrszál, tehát nem egy segédvonal, hanem csak egy ilyen kilógó, pár kicsi, hosszabb is lehet ilyen szőrszál. És ezt tovább ijedjük egy picikét, és akkor már szinte meg is alapoztuk a szemnek, a szemrajznak a helyét, úgyhogy jöhet is a szemrajz. Egy ilyen félkörív. Ez ilyen, igazából csak ilyen, hát ilyen szemhéj akar lenni a részemről. És akkor itt jöhet még egy ilyen félkörív. Kicsit így, ilyen így rajzoltam meg, tehát nem egy mandula forma, hanem egy ilyen íveltebb kör alak, de remélem azért látszik. És igazából a másik oldalon is, tehát az alsó részen, ez a félkörív, ezzel a vonalazással, ívvel hozom létre. Megrajzolom, hát végül is az íriszt, úgymond. Vagy nem tudom nekik, hogy van. És ki is színezem, úgyhogy hagyok pár fehér részt, ugye a szemnek a csillogását meghagyom, de megrajzolhatjátok egyébként úgy is, hogy beleradíroztok, és akkor az adja meg ugye ezt a csillogást, vagy esetleg olyan tollat használtok, dekormarkert, zselés tollat, rátok bízom.
Már ezeket annyira nem szeretem használni, mert annyira nagy élességet, annyira nagy fényt ad vissza, hogy olyan furán fog hatni egy ceruza rajzon. A színes rajzon jól hat, de egy ceruza grafit rajzon nagyon kontrasztosnak ítélem meg, de ez csak az én véleményem. És itt a fények körül, így kb. Kicsit sötétebbre rajzolom meg, a színezem ki a szemét. Igazából vázlatot rajzolok most, nem egy kidolgozott grafit rajzról van szó. Ha arról lenne szó, akkor nem rotringgal rajzolnék, vagy hát lehetne rotringgal, csak akkor ugye nem egyfajta, hát ugye akkor lehetne HB, 2B, lehetne B-s ceruza, tehát tudjátok, szóval azért sokkal több rajzeszköz kell hozzá, de hát mint mondtam, ez egy egyszerű vázlat. Nos, megvan itt a szem az egyik oldalon, akkor jöhet a másik oldal is. Igazából teljesen ugyanaz. Semmi extra. Lemásoljuk az előző rajzot. Szemmértékkel nagyjából, de ha segítség, itt is lehet ennek a rajznak az alapján. Holványan nagyon. Ilyen H-s, HB-s ceruzával tényleg berajzolni egy vízszintes vonalat, és akkor megvan a segítség, de én szeretem egyébként gyakorolni a szabadkézi rajzot, és akár ajánlom is nektek, hogy nem kell mindig a segédvonalakra hagyatkozni, persze lehet, ha tényleg nagyon-nagyon kezdő vagy, de nem muszáj arra hagyatkozni mindig. Ezt a vonalat egy kicsit így tovább viszem, egyébként itt is tovább lehet, csak egy picit. Alul is egy pár ilyen kis szőrszál, random szálat megrajzolok. Egyébként ezt is tovább lehet vinni. Ezt a kis mintát. Na, és akkor rajzolom is a szemrajzot. Tudjátok, radírozni ér, vázlatrajznál. Mindenki radíroz, profik is radíroznak. Max nem vallják be, de mindig neki radíroz. Elsőre tökéletes vonalat nem mindig lehet megcsinálni. Egy-két radírozás úgyis mindig lesz, hogyha meg tudtok rajzolni, akkor is lesz. Szóval azért mondod azt, hogy nem tudok rajzolni, mert azért néha mindig radírozok, vagy néha azért előfordul, hogy radírozok, az nem azt jelenti, hogy tudsz rajzolni, csak hát most nem vagyunk tökéletesek, tehát ne várd el azt, hogy minden nap tökéletes legyél, és hogy minden nap ugyanazt a teljesítményt hozd ki magadból. Nekem is vannak rosszabb napjaim, amikor nem úgy sikerül egy vázlat, nem úgy sikerül egy rajz, másnap meg már sikerül, tehát most ez egy ilyen dolog, nyilván kinek milyen napja van, úgyhogy azon ne aggódj, hogyha éppen radírozni kell egy kicsivel többet, mint amit mondjuk előző alkalommal kellett. Ez csak így azért említem meg, mert sokszor így ezen szoktak az emberek így agonizálni, és így aggódnak, hogy akkor most elfelejtettek rajzolni, pedig nem felejtettek el rajzolni, csak éppen olyan paszban voltak is, és akkor éppen lett fáradtabbak voltak, és többet radíroztak, nem tudtak úgy koncentrálni, ennyi. Úgyhogy tényleg ezen nem kell aggódni. Nagyjából akkor így meg is vagyok a szemrajzal, és itt rajzolok egy ilyen pici kis ilyen, meg ilyen félkörívet, és nagyjából, de nem annyira alatta, mivel ugye a német juhásznak azért hosszúkás óra van, de nem annyira megyessünk torzásba, tehát így a szem alatt egy kicsivel, tehát látod, nem olyan sokkal rajzoljunk egy ilyen, szintén egy ilyen kis félkörívet, itt is. És lehet egy kicsit nyújtani. Tehát egy valami ilyesmit. Mint hogyha nem is egy körnek, hanem egy ilyen oválisabb alaknak akarnám csak a fél oldalát. Ugye, csak a felét itt megrajzolni, a másik felét pedig itt megrajzolni. Szóval értitek, mire gondolok. Meg már annyi vonalazást csináltam. Szóval nagyjából így
és ezek majd itt összetalálkoznak. Csinálok itt egy ilyen domború, homorú, itt a középen legyen a homorú, tehát itt van a függőleges vonal, és így legyen a homorú, tehát hogy szimmetrikusan. És akkor ezeket majd kiradírozom, mert egy elég fura. És meg a domború. Hát nagyjából ezt így kell elképzelni. És én javaslom, hogy itt középen ezt itt radírozzuk ki, nem kell itt annyira kihangsúlyozni ezeket a részeket. Nagyjából így. És itt ez a vonal fölött, egy kicsivel, rajzoljuk meg a nóziát. Tehát ilyen félkörév ismét. Így. Amit így lefele viszek. És egy ilyen kunkort rajzolok, és itt is tovább viszem. Hát ezt elég nehéz elmagyarázni, ezt a mintát. De remélem, hogy látjátok, hogy mit csinálok. És utólag is nyugodtan korrigálhattok. Mindjárt lerajzolom szerintem nagyban, hogy lássátok itt mi is történt lényegében. Ugye rajzoltam egy ilyen félkörívet. Ezt így tovább vittem, így befele. Még jobban. Majd hirtelen kapott egy ilyen kunkort. És hirtelen ez az egész így kijött. Mint hogyha ez itt egy ilyen könycsepp lenne, inkább úgy kell képzelni, de itt nem érnek össze a vonalak. Itt megint egy ilyen félkörív, és itt lefele egy kicsit ilyen hegyesebb lett ez a vonalazás. És megy is tovább, tehát igazából itt megismétlődik az egész. És lefele megy. Ugye itt van az a függőleges vonal, azt elfelejtettem berajzolni, mert az nagy segítség azért. Így. És így, tehát nem kell annyira túl gondolni. Tehát így kb. Ezt tehát így kell megrajzolni. És akkor én még a tetején egy ilyen kis rajzolok egy ilyen vonalat, ennek az ívét itt megrajzolom, hogy kapjon egyfajta ilyen 3D-s hatást egy kicsit. Színezésben is ugye itt másabb színt kapna. Tehát nagyon vastag lett ez a vonalazás. Mert ugye itt ez a rész alul van. És ugye itt árnyékosabb, tehát itt sötétebb lenne ugye ez a nózi rész, ez a szürke, itt meg sokkal világosabb itt a teteje, mert ugye ez felül van már. Oldalnézetben ugye itt van, ez az a rész, itt ez. És hát valahogy így. Ez meg itt oldalt, most nem fogom teljesen lerajzolni, csak értitek. Félek, hogy ezek a vonalak látszódnak fognak, ha kiradírozom őket. Na, de majd a végén. És ezután ezt egy kicsit vigyük tovább szegénynek ezt a részét. Semmi extra egyébként, csak így lefele kell vinni, így kicsit befele. Utána így tovább kicsit kifele. Na, és akkor legyen mondjuk egy kicsit ilyen mosolygós, elógó nyelvű kutyus rajz, és itt ezt a vonalat, ezt itt tovább viszem. Kap egy ilyen a másik oldalon is. Sőt, vigyük feljebb, még jobban mosolyogjon. Minél jobban feljebb viszed, annál jobban mosolyog. Legyen boldog kutyus, igaz? És kap egy ilyen nyújtott, hát nem is tudom, minek nevezzem. Fordított óbetű. De látjátok, hogy mit csinálok, szóval igen. És ezt így duplán viszem ezt a vonalat itt. Kb. Így eddig, de nem kötöm ezzel össze, mert itt a nyelv lesz, és nem akarom ilyet összefirkálni. Mondhatjuk így is. És ezt itt megismétlem. Sőt, nem akarom, hogy ennyire tátva legyen a szája a szegénynek, azért ennyire ne lógjon a nyelve. Kicsit vigyük beljebb. Ugye ezekkel tudod alakítgatni. Egyébként ilyenkor látod meg jól, amikor kicsit kezd összeállni a rajz a kép,
hogy hogy is néz ki ez az egész, és én azt mondom, hogy amennyire nem akartam, hogy hosszúkás legyen a kis óra, az lett, úgyhogy én nem akarom ennyire hosszúkásra, de nyugodtan meghagyhatjátok, nekem teljesen mindegy, tehát nincs vele gond, de én kicsit beljebb akarom ezt az rajzot megrajzolni, mert nekem úgy jobban szimpatikus lenne, talán kicsit aranyosabb bája lenne a rajznak, igazából csak ezért. Képről rajzolok, de ott pedig sokkal hosszabb maga a nózi, de nekem így meg szerintem, én azt mondom, hogy így lehet, hogy aranyosabb lesz. Így is aranyos, csak hogy tudjátok, olyan cukibb lesz, úgy értem. Hát egy kicsit talán. De még így is nagyon hosszúkás lett a kis nózia. Nem baj, jó lesz így. Inkább folytassuk akkor a nyelvrajzot, mert most az jön. Kb. Ennek a két hát, csücske, hát mondhatjuk így, csücskétől beljebb, most jól összefirkáltam, megrajzolhatjuk a nyelvet. Kezdjük itt egy ilyen homorú vonallal, ami így jön kifele egyből, és így vesz egy nagyobb ilyen ívet. Itt akár lehet ilyen hát, egyenesebb vonal is. Megint tényleg egyenesebb vonal jön. Itt a szájnál, itt a szélénél pici ívet, nagyon pici ívet kap, és itt elkezdi kicsit domborodni. Kb. Ennyi. És itt ezt a vonalazást kiviszem. És megrajzolom a nyelvnek a... És a nyelvnek nem úgy csináljuk meg, tudjátok, van középen az a kis vonal, hogy legyen egyenes legyen, ez nagyon irreális, ez nem igazán jó, hanem ilyen domború, egy kis ilyen ívenek, ilyen sokkal realisztikusabb szerintem, mint hogyha csak egy egyenes vonalat rajzolnánk bele, ugye? Mondni. Kap itt is egy ilyen szegényt, mert itt folytatódik egy picit az ajak. Ki lehet rotírozni, és ez így folytatódik. Inni. Ezt a részt pedig itt picit lehet árnyékolni. Kicsit csak. Illetve a nyelvnek ezen részét is, mert ugye itt ez a rész azért akarja a nyelvet, tehát nem lóg ki. Mármint, hogy érted, ott még benne van a szájban, és ezért kap egy kis árnyékot. Hát így, kb. De és köszönöm, még mosolygósabbra csinálnám ezt a kutyust. Nem? Így olyan kevésbé mosolygós, egy kicsit így nekem. Ez így már túl mosolyog. Ennél lassan másik fajta kutyus lesz, nem baj, akkor kevésbé mosolygós. Nem is tudom hirtelen, melyik az a kutyus, amelyik a Bernát hegyi, akinek hasonlóan áll így a kis szája. Most nem tudom. Vagy utána nézek. Na hát, nagyjából így. És itt rajzolok egy ilyen kis vonalat, így oldalt. Itt is így elvétve, random. És itt pedig jöjjön egy ilyen, hát mondani is kb. Hát ez alatt, így nem sokkal kezdődjön el. Egy ilyen kis lefele menő félkör alakzatban. Nem vonalkával rajzol meg, hanem egy kis szőrözéssel. Szerintem úgy is megy, de hát úgy is lehet, hogy megrajzold így ezt a vonalat. Így is akkor utána beszőrözöd, tehát ki hogy szereti. Szóval hát ki hogy szereti, és még tovább lehet gondolni. Az ívezény nagyon nagy lett.
utólag tudtok mindig alakítani, mikor már így összeáll a kép. Mindig nagy. Így. És akkor ki lehet ilyenkor már az utólagos segédvonalakat radírozni? Ezért nem szeretek segédvonallal rajzolni. Mert, hát, sajnos a jó rajzba is beleradírozol. Akaratlanul is egy picit belemenhetsz, mehetsz. Egyébként én megmondom nektek őszintén, segédvonalra rajzolni nem igazán tudok. Tehát, hogy de tudom, hogy kezdőknek meg ez a nagy segítség, úgyhogy sokkal jobb rajzokat tudok, és tudtam is régen is még kezdőként létrehozni, amikor nem használtam segédvonalakat, viszont korán sem tudott annyira precízen arányos lenni, de valahogy jobban élveztem a rajzolást segédvonalak nélkül, nem tudom, hogy melyik számít jobban, de nyilván az utóbbi. De hát ez én vagyok, valaki meg lehet, hogy így szeret rajzolni, hogy a kis segédvonalakkal kapja meg a kis sikerélményét, ugye, hogy sikerült a rajz. Lehet, ugye, csak magamból nem indulhatok ki. Ugye ez egy vázlatrajz, most ilyenkor lehet alakítgatni még tovább, lehetne alakítgatni. De ez tényleg csak egy vázlatrajz, és akkor ezt itt most kiradírozom, drukkoljatok, hogy sikerüljön, hogy ne látszódjon, és akkor jöhet a következő rajz is. Hát nagyjából azért ki tudtam radírozni, de én látom, hogy ott van egy-két olyan vonal, de annyira nem fog zavarni, hogyha majd rárajzolok. És most jön egy kis ilyen oldalnézetben kutyus rajz. Egyébként már oldalnézetben mutattam kutyus rajzot, azt hiszem pont hosszúkás arcú orrút, és ez mondjuk nem baj, megmutatom most a német juhásznál is, hogyan kell megrajzolni, de azon gondolkodtam, hogy lehet segédvonal nélkül fogom megmutatni, hogy valakinek hát, ha ezt tetszik, és akkor így is tud gyakorolni, de ettől függetlenül majd a végén szerintem meg fogom mutatni, hogy milyen segédvonalakat tudtok használni, hogyha nektek meg az az opció szimpatikusabb. Úgyhogy kezdem is így szabad kézzel. Először is rajzolok egy ilyen kis félkörívet. Semmi extra, csak egy kis vázlatszerűen. Fölviszem. Nem úgy mindig a külső jelekkel kezdem, amikor rajzolok. És folyamat megfigyelek. Mindig viszonyítok mindent mindenhez. Ez így lefele jön. Ez a fülnek itt a belső vonala. Így. De majd még ezt is alakítom a végén, most csak így nagyjából. Általában így is szoktam. Csak így a körvonalait nagyjából körülvázolom. És akkor utána jöttnek a nagyobb alakítgatások. Itt jön a másik fül. Homorú, domború. És ez a fül nem lesz ezzel a füllel egy magasságban, úgyhogy kb. Ez így eddig is tart. Így megkapja ezzel a vonallal a belső élet. Így pedig kap egy itt. Így ez egy domború vonal, egy homorú, egy domború. De most annyira mutattam, hogy nagyon kiéleztem a láthatóságát, nagyon finoman kell ezt így megmutatni. Nagyjából így. Látjátok? Azért lehet látni, hogy nem ilyen egyenes vonal. Kap egy homorú vonalat. Ezt itt ki lehet nyugodtan élezni. Mármint, hogy jobban láthatóbbá tenni. Itt ezt is. És itt kap egy nagyobb gödröt, ami így tovább megy, de mielőtt megrajzolnám, ezt itt kicsit tovább viszem, hogy megnézzem, összepasszolnak-e a vonalak. Nem.
így tovább viszem. Kb. Ezt megrozom. Ugye itt ez szintén egy ilyen szimetria vonal, de nyugodtan be lehet rajzolni, mert itt ez egyébként ez a rész itt látszik neki. És itt lesz majd a szem. Kb. Itt ebben a gödör részben. Így. És itt már kirajzolódik ez a minta. Itt nem teljesen ilyen félkörív, tehát nem ilyen, hanem ilyen. Kicsit nyújtottabb. Hát, hogy kb. Igen. Szinte megrajzolom a szemét neki. Itt ez egy ilyen hosszú vonal. Mint hogyha egy ilyet rajzolnék. Egy ilyen, hát, kacsacsört, amit így összekötöm. Csak annyi, hogy tudjátok, le van kerekítve. Most csak így nagyjából megrajzoltam. Jöhet az orrnak a rajza. Nem akarom megint hosszúkásra nagyon rajzolni az orrhelyet. Így. Szóval ott is alakítgattam egy kicsit. Kap egy félkörívet. És így megy tovább. Így. Ez a vonal. Kb. Így. És hát valahol idáig jöjjön. Kap egy homorú, domború vonalat, és ez így összekötődik lényegében, de az összekötés is egy ilyen íveltebb vonal. Sokkal íveltebb, mint hogy én azt most megrajzoltam. És ezt így tovább viszem. Tehát itt csináltam egy ilyen félkörívet. Ezt viszem egyenesen, de rakok bele néha egy ilyen kis domború, homorú vonalat, és ez így megy lefele. Mert itt folytatom kb. Innen. Nem tudom, nem mondom azt, hogy a közepe, mert nem a közepe, hanem így kicsit közelebb a nóziához. Rajzolom meg a nyelvét, ami így lefele megy, és egy ilyen nagyon halvány, épp hogy finoman érzékelhető domborúság van benne, ami itt majd itt ennél a vonalnál nagyjából átvált egy ilyen domború vonalra, így lefele megy hirtelen, mert itt fog lelógni a nyelve. Ugye itt már szó szerint kilóg a nyelve, mert ez a nyelve, azt rajzoljuk, és ez így tovább megy, így, és valahogy ez innen indul, és ezt a vonalazást, ami itt van, ezt itt fölveszi, így kb. És akkor itt is ne egy egyenes vonalat rajzoljunk, hanem legyen egy ilyen kis íve. Tehát ugye ennek a vonalát veszi föl, mondhatni. És akkor nem a végig ér le az a vonalazás, mint itt is, hanem csak így, így 3/4-ig kb. És itt egyébként majd a fogak fognak elhelyezkedni. Kicsit besatírozom. Meg ott ugye az íny is. És itt is rajzoltunk ilyen kis, hát ugye a fogakat, ilyen kis gírbe-gúrba, ilyen főle, ilyen hullámosabb vonalakat érzékeltetve fogat, fogazatot. És itt a végénél lehetne egy ilyen kisebb, hegyesebb, ilyen kiálló fog is. Azt pedig itt tovább rajzolom. És összekötöm vele itt. Itt ugye itt ez elkanyarodik, szóval
ez ilyen az a minta. Úgyhogy ilyen, hát a fordított pipát rajzolnánk. Tehát így jön a vonal. Ilyen lösség, és hirtelen így oldalra vált át. Szóval ezt így kell képzelni. És lehet árnyékolni nyugodtan. És akkor itt kicsit lefele viszem. Ez a bundája akar lenni. És így kis nyakör esetleg, de nem kötelező. Kis bülétával. Hát így nagyjából így néz ki oldalról ez a kutyus rajz. Ez így most nagyon egy egyszerű rajzocska. Tényleg egy szimpla vázlat, amire lehet építkezni, hogyha akarunk majd színezni, vagy esetleg grafittal kidolgozni. Kicsit meg is erősíthetjük ezeket a főbb vonalakat. Úgyis tényleg azért így ennyi, kész vagyunk vele. Úgyhogy tudtam most nektek mutatni kettőféle nézetben német juhász kutyusos rajzot, és így ígértem, hogy nagyjából megmutatom a végén ugye a segédvonalakat, ugye ezt szabad kézzel rajzoltam, de látod, nekem ezért ez például sokkal gyorsabban megy, és egyszerűbb is, de mindenkinek más, és mindenkinek más, hogy áll ugye kézhez ugye az ilyen rajzolás, úgyhogy mutatom a segédvonalakat. Először is egy ilyen félkörív, ugye ez így megvan, ebbe jön ugye egy ilyen háromszög forma. Itt is egy háromszög forma, ami nem idáig ér, hanem kicsit így alatta. És itt igazából úgy, semmi extra, itt úgy meg kell rajzolni ezt a részt is. Tehát, hogy a homorú, domború vonal, stb. Stb. És annyi, hogy még ami a segédvonalhoz tartozik, hogy én így oldal kb. Ugye itt van ez a fül, és itt van a fej teteje, és innen indulna oldalról egy ilyen pici ilyen vonal. De az csak a szimmetriában segít, ugyanis ez a rész ugye a kutyus szemének a a másik oldala, amit ugye nem lehet látni, de ugye a szimmetria vonala az mutatja, hogy ott lenne, és akkor ahhoz képest tudod ugye a másik szemet nagyjából berajzolni, és ehhez képest jön az orrajz. Ugye ez is egy ilyen háromszög, vagy egy ilyen pipára kell gondolni, és olyan nagy segédvonalazása talán nincs is egyébként, ugye ez a kör alak, ez megvan. Itt pedig egy ilyen, hát nem is tudom, egy nagyobb félkörívet mondanék, és ugye a többi már csak részletkérdés, kialakítás, és hát ennyi. Úgyhogy ez szerintem így könnyen megrajzolni, mint így, de ez az én véleményem. Neked lehet, hogy másképp van, az is teljesen rendben van. Főleg tényleg kezdőnek teljesen rendben van, hogy segédvonalakkal dolgozik, rajzol, de mondtam, anélkül is meg lehet tanulni arányosan rajzolni, nyilván az hosszabb idő, de így nagyjából ennyi. Míg rajzolok egy teljes test alakos kutyarajzot, német juhász kutyus rajzot, de azt már szerintem egy kicsit ilyen gyorsítottabb verzióban, hogy lássatok ilyen példát is, utána pedig jöjjön a megszokott színezés. When we breathe.
videónk végét is értünk, remélem, hogy tetszett nektek, tudtatok velem együtt rajzolni, gyakorolni, tényleg, ha bármi kérdésetek van, írjatok a komment szekcióban, illetve azt is írjátok meg, hogy tetszik nektek ez a úgymond valós idejű, közös rajzolgatós, vázlatrajzolós rész is. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkombot, ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornámra hasonló rajzos tartalmakért. Természetesen Instagram oldalamon is megtalálsz, ahol betekintést nyerhetsz a készülő rajzokba, illetve a készrajzokba is, és egy kis videókba is talán. Úgyhogy legközelebbi videóban találkozunk, szép napot kívánok nektek, sziasztok!